Sok szeretettel és óriási lelkesedéssel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobile Arena YouTube csatornája. Rapid tesztünk mai alanya nem más, mint a friss és ropogós Samsung Galaxy Z Fold 8, ami a Samsung egyik legújabb hajlítható telefonja, és egy olyan hajlítható telefon, aminek igazából nincsen egyelőre sem elődje, sem pedig utódja, mert egy teljesen új formavilág, illetve hát félig új a formavilág, de mindenképpen más, mint amit eddig mutatott a Samsung Fold fronton, és hát ugye az a lényeg, hogy ennek a neve csak Fold 8, míg az elődmodell az nem is volt igazán előmodell, mert ugye a Fold 7 az pont az a hosszúkásabb verzió, aminek ez az ellentéte, és az új Fold 8, aminek ez kellett volna legyen így a neve alapján, az most már Fold 8 Ultra, és az is itt van nálunk, de most erről nyilván nem fog beszélni, mert ez a Rapid Test az Z Fold 8-ról szól. Na, szerintem kezdjük a legfontosabbal, és ez pedig a forma. Nem, talán a legfontosabb az ár. Mert hogy annak ellenére, hogy ez egy kompaktabb valami, és ezért vannak bizonyos kompromisszumok a funkcionalitás terén, nem sokkal olcsóbb, mint a Fold 8 Ultra, mert ez Magyarországon 780 000 forinton nyit, az európai piacon pedig 2000 euróba kerül, ami azt jelenti, hogy hát mondjuk azt, hogy 10%-os különbség sincsen a két telefon között, és hát nyilván az a kérdés, hogy ha kevesebbet tud, mint az Ultra, akkor miért választaná mégis bárki ezt a verziót, és a válasz nyilván az, hogy azért, mert ennek egy teljesen más aránya és formája van. És ugye itt van a kezemben, látjátok, hogy miről van szó, meg talán most már nem is kell nagyon bemutatni, elég sok hír ment erről a telefonról, hiszen tényleg egy új kialakítás, egy új formavilág. Egyből látszik, hogy ez egy ilyen zömökebb valami, ami főleg annak köszönhető, hogy ez egy 16:10-es kijelző, és hogyha kinyitod, akkor pedig szintén egy másik alakú valami lesz, mint eddig, mert ez meg egy 16-12-es arányú kijelző, tehát a két kijelzőnek, a belsőnek és a külsőnek az aránya nagyon közel van egymáshoz, ami azt jelenti, hogy az összes alkalmazás nagyjából úgy néz ki kint, mint bent, és ez mindenképpen nagyon pozitív, és megkönnyíti a használhatóságot, de hát ugye a fő lényeg az, hogy a használhatóságot főleg az könnyíti meg, hogy ez tipikusan a telefon egy kézzel tök jól meg lehet ragadni, és ha kinyitod, még akkor is meg lehet ragadni egy kézzel, viszont ahhoz, hogy kinyisd, becsukd, inkább kell két kéz. Mondom ezt annak ellenére, hogy a Samsung ide most csinált direkt egy kicsit komolyabb bevágást a két fedlap közé, hogy könnyebben ki tud nyitni, de ennek ellenére ezt egy kézzel azért nem javasolnám. De hát ugye a legfontosabb dolog, ami ebből fakad, hogy ezen a külső kijelzőn sokkal jobb dolgozni, mint a vékonyabb telefonnak a külső kijelzőjén. Hát ugye látszik, hogy van köztük egy óriási különbség, és ez a különbség ez főleg akkor jön ki, amikor te szövegbevitelt csinálsz. Ezen nagyon kényelmesen elfér az ujjad, nagyon mindent meg lehet írni, minden üzenetet, anélkül, hogy ki kéne nyitnod a telefont. Éppen ezért ez egy ilyen kézkomfortosabb valami, kompaktabb is, vaskosabb is, jól megfogható, és ha kinyitod, akkor pedig szintén egy olyan méretű tablet lesz, ami hát ha nem is lesz akkora, mint az Ultránál, de használhatóság szempontjából nem sokkal marad el tőle. És ennek főleg az az oka, hogy az Ultrát, amikor kinyitod, akkor általában fektetve tartod, mert úgy lesz neki igazán nagy a kijelzője. Ezt viszont állítva is érdemes tartani, mert például a böngészés az ebben az állított nézetben jobb, hogyha kinyitva van a telefon, de ha pedig mondjuk videót nézel, tehát tartalmat fogyasztasz, akkor meg fekve majdnem olyan a képaránya, mint egy standard filmnek. Ennek pedig ugye az lesz az eredménye, hogy konkrétan ugyanakkorában jelenít meg egy normál videót a belső panelen, így centire leszámolva, mint az Ultra, akkor kinyitod, mert az egy hülye arányú, ehhez képest hülye arányú dolog, és ezért aztán ott nagyon sok lesz a fekete sáv alul felül, miközben a videó mérete az konkrétan ugyanakkora lesz. Szóval ez el van találva. És ugye nem ez az első olyan telefon, foldable telefon a piacon, az Oppo is, meg még a Pixel is egy kicsit ezt a vaskosabb vonalat vitte eddig is, de az, hogy ez egy ilyen vékony, kecses, szögletes, határozott élekkel tagolt, kifejezetten jó méretű készülék. Mi nekünk az a benyomásunk, és nekem is személyesen, hogy ez egy ilyen nagyon-nagyon komfortosan használható foldable, és tényleg egy olyan cuccot ad a kezedbe, ami csukva is, meg nyitva is, abszolút értelmezhető, nincsenek kompromisszumok a használhatóság tekintetében, szóval ilyen szempontból nagyon jól sikerült. Na, de hát azért van egy-két kompromisszum, amit már akkor fogsz látni, amikor elkezded a telefont a kezedbe venni és körbejárod. Az egyik ilyen dolog, hogy
Ugye nagyon büszkék voltak a Samsungnál arra, hogy ha most kinyitod a telefont, akkor a hajlítási gyűrődés, ami hát ugye mindig a rákfenéje volt ezeknek az összecsukódó készülékeknek, ez alig-alig látszik, még új beggyel is nehezen tapintható ki, és nagyon sokat kell forgatni a fény alatt, hogy lássad azt a csíkot, ami a gyűrődés mögött van. Szóval szép, sík, egyenletes kijelzőt kapsz kinyitva is. Ugyanakkor viszont valószínűleg itt ennek van egy olyan ára, hogy a zsanér nem annyira stabil, mint korábban, ami azt jelenti, hogy ha a telefon csak 90 fokig nyitom ki, akkor visszaugrik, és csak akkor áll meg rendesen, hogyha túlhajtom, mint 90 fok, tehát mondjuk egy ilyen 110 fokra hajtom, akkor már stabilan megáll, és ezért aztán, vagy hát valószínűleg ezért, a Samsung kivette a Flex módot ebből a készülékből, ami ugye az a lehetőség a Flippen is, meg az Ultrán is, hogy átformálódik a kijelzőnek a tartalma annak megfelelően, hogy éppen mit csinálsz vele, tehát a kamera vezérlőgombjai kerülnek alulra, vagy hogyha videót nézel, akkor is ott a vezérlőgombok vannak alul. Ennél a készüléknél ez a flex mód ez nincsen meg. Konkrétan valószínűleg azért, mert ebben az állapotban már igazából lényegtelen, ha meg így tartod, akkor meg egy ponton ki fog nyílni, és akkor meg azért lényegtelen. Szóval ez az ára annak, hogy ez ilyen szépen nyílik. Kicsit szomorúak vagyunk, hogy ez így alakult, de ez van. Na, a másik kompromisszum, amit biztos fogsz látni már az elején, hogy ugye azért a Samsung foldable telefonokon eddig mindig 3 kamera volt, a legelső Foldon is már 3 kamera volt, ezen viszont csak 2 van, mind a kettő 50 megapixeles, van egy ultraszéles meg egy főkamera, ami azt jelenti, hogy a zoom szenzort azt el lehetett felejteni ebbe az esetbe, és hát ennek ugye valószínűleg helytakarósági okai vannak, ha még azt is bele akarják tenni, akkor lehet, hogy az akkumulátort nem tudták volna akkorára csinálni amekkora, vagy a hűtés lett volna benne szarabb, nem tudom az igazi okát, de mindenképpen az van, hogy egy szenzorral kevesebbet kapsz, ami hát okvetlenül visszalépés a Fold 7-hez képest is, és az is visszalépés természetesen, hogy ugye itt nem kapta meg azt a 200 megapixeles szenzort a főkamera, ami akár a Z Fold 8 Ultrában, akár a Galaxy S26 Ultrában benne van. Na, de beszéljünk egy picit a kijelzőkről. Ugye a külső kijelzőnk az 5,5 hüvelykes, és Gorilla Glass 3 védi, kifejezetten jó, ez egy LTPO AMOLED kijelző, szép fényes, ezzel semmi gondom nincsen így a számok alapján. Ha kinyitod, akkor szintén egy OLED kijelzőt kapsz, ezen már van tükröződésgátló bevonat, a külső kijelzőn nincsen, és a Galaxy S26 Ultra-ba bevezetett Privacy Display, ez pedig egyik kijelzőre sem került rá, ami azt jelenti, hogy egy picit van egy ilyen inkonzisztencia a Samsung csúcsmodell kapcsán, behoznak egy új feature-t, mégse kapja meg a következő generáció, nem tudjuk, hogy mi lesz az S27 Ultrán, hogy megtartják, nem tartják, de mindenképpen ezt lehetett volna egy kicsit egységesebbé tenni. Ugyanakkor viszont azt mind a két kijelző kapcsán el kell mondjuk, hogy 3000 nits fénysűrűséget el tudtunk velük érni, és ezt egyébként elég jól is tartják. Hát nyilván, hogyha nagyon meleg van, mint mostanság, akkor elég hamar leszabályoz, de van két problémám a kijelzővel, mind a kettővel. Az egyik az, hogy 8 bitesek, ami hát azért vicces, mert 10 bites videót fel tud venni. A másik problémám pedig az, hogy hát ugye nincs bennük DC elsötétítés, csak PWM, és ez a PWM ez nagyon alacsony frekvenciájú. Nincs igazán, a Samsung nem kommunikálja, hogy mennyi, de hát valószínűleg ez a 480 Hz körül vagyunk. Ez mindig jóval kevesebb, mint amit az összes többi konkurens kínál, mert ott röpködnek a 2-3-5000 Hz-es PWM-ek, itt viszont még mindig egy nagyon alacsony frekvenciával dolgozunk, ami azok számára rossz hír, akik érzékenyek erre és fejfájást okoz náluk. Na, viszont, ha körbeforgatod a készüléket, akkor azt fogod látni, hogy szép, karcsú, kecses, nagyon minőségi, megvan rajta a Type-C csatlakozó 3.2-es, megvannak a sztereó hangszórók, ugye nyilván az olvasó az oldalsó gomba van belerejtve, ami egy kicsit vékony, tehát nem feltétlenül lesz mindig pontos, de ugye belül is, meg kívül is van selfie kamera, mind a kettő 10 megapixeles, szóval a 2D-s arcalapú feloldás is működhet. És egyébként pedig ugye egyelőre egy IP48-as védettsége van, ami azt jelenti, hogy vízálló, de nem 100%-osan porálló, vagyis azért nem árt, hogyha vigyázol rá. Mondjuk szép és elegáns dolog lett volna, hogyha ebbe az árba, ami mennyibe kerül ez a készülék, legalább egy olyan tokot adnak, ami valamennyire védi a telefont a portól, de ezt külön kell majd megvásároljad. Nyilván az összes tokgyártó a Pitakától a Banksen keresztül rárepült arra, hogy ehhez tokot biztosítson, úgyhogy van piaca ezeknek a tokoknak, de egyik sem lesz olcsó. Jó, oké. Na hát ugye a kérdés az, hogy mi van itt a hardveres oldalon. Természetesen a Snapdragon 8 Elite Gen 5 van benne, for Galaxy, ami azt jelenti, hogy megvan a kicsit emelve az órajel. Ez egy dögerős chipset,
Ezzel nincs is probléma. A probléma azzal van, hogy hát ugye egy vékony telefonról beszélünk, főleg, hogyha kinyitjuk, ami azt jelenti, hogy nem nagyon sok hely maradt a hűtésnek, és ez érződik is akkor, amikor ténylegesen megterheljük, mert a mindenféle stresszteszteken hát elkezd melegedni a telefon. Nem melegszik túl, tehát hogyha a szobahőmérsékleten vagy, akkor ilyen 30-35 fokig megy a hátlapnak a hőmérséklete, viszont rendesen visszaskálázza a magoknak az órajelét a rendszer, annak érdekében, hogy pont, hogy ne melegedjen túl. Ha ilyen nyári kánikulában videózol, fotózol kültéren, akkor viszont sokkal hamarabb eléri azt a melegedési pontot, és sokkal hamarabb elkezd visszaszabályozni. De ez azzal is jár, hogy mivel annyira erős a chipset, mint az állat, ezért aztán semmilyen nagy rendszerigényű játék nem tudja igazán két várra fektetni, szóval minden nagyon gördülékeny és gyorsan történik benne. Na most van természetesen, hát ugye nem kérdés, hogy Android 17-tel jövünk már ki, tehát a legfrissebb Android van rajta, és ehhez meg rajta van a legújabb Samsung UI is, ez a One UI 9. Na most a One UI 9 azért nagyon sokban nem változott a One UI 8.5-höz képest, kisebb ilyen kis grafikai izék vannak, meg ugye az AI funkciókat bővítették benne, de hát ugye az AI funkciókkal az van, hogy a Samsung bármennyire is az elsők között hozta a telefonos AI-t, és már ugye az S24 is erről zengett, a nyelvi támogatásokkal le vannak maradva, vagyis hát főleg a nagy nemzetközi nyelveken tud kommunikálni, meg svédül, nem tudjuk miért, és az ilyen kisebb nyelvek, mint amilyen a magyar is, az nincsen benne a repertoárba, ami addig nem probléma, amíg mondjuk egy weboldal összegzést kérsz, azt pont meg tudja csinálni, meg akkor se probléma, amikor szöveges promptot adsz be a képszerkesztőbe, hogy mit csináljon a fotóval, mert az véletlenül pont megérti magyarul is, tehát hogy vannak ilyen anomáliák, de a hívásfordítás, meg az egyéb ilyen írási segédek, azok továbbra sem érhetőek el magyar nyelven, meg még egy csomó más nyelven sem, ami azért ciki a Samsungnak, mert jóval-jóval kisebb gyártók is meg tudták ezt oldani. Na most ez most egy kis zárójeles dolog, hogy ugye az a különbség a jóval kisebb gyártók megoldásaihoz képest, és itt mondhatsz neked egy Ulefont is, aki meg tudja oldani, hogy azok ilyen third party külsős megoldásokat használnak, nem feltétlenül van annyira mélyen integrálva az AI tudás a telefon, mint a Samsungnál, de ez azzal is jár, hogy nyelvi támogatás szempontjából ez a telefon bizony elmarad a konkurenciától, ha csak nem az Apple-t veszük alapul, mert aztán pláne elmarad, de tényleg ezen nagyon-nagyon-nagyon fontos lenne változtatniuk. A 6 éves szoftveres update az természetesen megvan hozzá, ebben nincs hiba, és egyébként pedig egy nagyon pörgős, nagyon gyors, nagyon kezes rendszered van, lebegő ablakokkal, osztott kijelzővel, nagyon jól alkalmazkodó külső-belső kijelzős megjelenítéssel, és hát amit még lehet benne szeretni, hogyha nem elég neked az a vizuális funkcionalitás, ami gyárilag benne van, akkor ugye a Galaxy Store-ból le lehet tölteni a Good Lock nevű segédalkalmazást, ami még további rengeteg opciót tesz a kezedbe annak érdekében, hogy tényleg teljes körűen testre tudsz szabni ezt a menürendszert, és akkor olyan tud lenni, amilyenek te szeretnéd. Szóval, hogy ez továbbra is egy nagyon kicsiszólt szoftver, nagyon sok éve reszelik, finomítják, okosítják, csinosítják, és ennek az az eredménye, hogy még mindig az egyik legjobb androidos köntös, amit gyártók rátesznek ugye a stock Androidra. Na, amivel mindenképpen haladnunk kell tovább, az a kamerás teljesítmény, és itt ugye egy felemás a szitu. Egyrészt az van, hogy az az 50 megapixeles főszenzor, ami benne van, az ugyanaz, mint ami Galaxy S26-ban is van. Az 50 megapixeles ultraszéles, az hát mondjuk, hogy az új, azt ugye az S26 Ultrából vette kölcsön, és azt tudom mondani nektek, hogy a főkamera, hát igen, ott azért lehetett volna jobb az eredmény, egyáltalán nem gáz, tehát hogy ne értsetek félre, korrekt fotókat csinál, jó a dinamika tartomány, nagyon jó a Samsung mindig ebbe a point and shoot dologba, hogy ha random elősz egy képet, valószínűleg jó lesz, és nem kell állítgatni, tehát ezt jól csinálja, de nem az a csúcskategóriás fényképezőgép, mint amire számítasz. Az 50 megapixeles ultraszéles viszont kifejezetten jó, mármint az ultraszéles kamerák közötti mezőnyben, úgyhogy őszintén nincs vele óriási probléma, csak mondjuk ezen az árponton azt várnád el, hogy a legcsúcsabb kamerát teszik bele, mert hogy ugye van példa rá a Honor Magic V6, hogy messzire ne kelljen menjek, ami szintén hajtható telefon, és ott nem spórolták ki a kamerákat, úgyhogy ilyen szempontból van egy kis csalódás érzésünk. Nappal általában nagyon jó képeket tudsz csinálni, este jellemzően jó képeket tudsz csinálni, még az ultraszélessel is. Annyi van, hogy ha az 50 megapixeles módot választod, akkor, hogyha nagyon sötét van este, akkor automatikusan rákapcsolja az éjszakai módot, amit egyébként kikapcsolhatsz még az exponálás előtt, de ebbe az esetben viszont 12 megapixel fogja elkészíteni a fotót. Videózni
Természetesen mind a két kamerával lehet, meg az előlapajakkal is, azok között lehet váltogatni, és a videós képességek kapcsán meg azt lehet mondani, hogy a Samsung mindig nagyon jó. Most hiába nem a legcsúcsabb szenzor van benne, de 8K-ban is tud rögzíteni, ami nettó felesleges, de 4K 30-ban, 4K 60-ban is remek felvételeket csinál, van optikai stabilizáció, szinte észrevétlen a lencseváltás, akkor van döccenés, amikor a hátlapi kamerákról az előlapira váltasz, de akkor se sok. Nagyon jó a minőség, jó a dinamika, szóval a videózásban azért ez mindig egy nagyon szerethető termék, és nem nagyon lehet belekötni. Nyilván az esti videó az ultraszélessel azért már egy kicsit necces, de ugye megkapta azt a Nightography funkciószettet a Fold 8 is, mint ami az S26 Ultra-ba debütált, vagyis az éjszakai videókban is sokkal ügyesebb, mint a korábbi modellek, úgyhogy ilyen szempontból van benne fejlődés, csak marad bennünk egy kis hiányérzet, mert hogyha zoomolgatsz, akkor ugye nyilván az minőségvesztéssel jár, hiszen nincsen dedikált telés szenzor benne. Amit még érdemes róla elmondjak, hogy hát ugye akkumulátorfronton mi a helyzet. És bár nem verte nagy dobra a Samsung, mert sem a bemutatón nem hangzott el, sem a termékoldalakon nem találod meg, de most már tény, hogy ők is átálltak a szilícium-szén technológiára, baromira ideje volt, ezt tegyük hozzá. Ami miatt ugye azt várnád, hogy hát akkor biztos annak ellenére, hogy egy kicsi telefon van benne egy bődöletes akkumulátor, de nem. Ebben 4800 mAh aksi van, aminél szerintem más kínai gyártók szintén szilícium-szén technológiával belemertek volna tenni nagyobbat. De a Samsungnál az aksi téma az mindig egy ilyen hot topic, mert ugye még mindig szerintem nem felejtették el, hogy a Note 7-tel hogyan jártak, úgyhogy ezt óvatosan növelgetik ezt a kapacitást. Az biztos, hogy ugye annak ellenére ez egy kompaktabb telefon, az akkumulátor nagyobb benne, mint a tavalyi Z Fold 7-ben, szóval, hogy ilyen szempontból azért nem feltétlenül haragszunk rájuk, de azért szép lett volna, hogyha ez 5000 mAh fölé tud menni. Ugyanakkor viszont a töltési sebességére nem ragadt le 25 wattnál, hanem 45 wattra növelték föl, és a vezeték nélküli töltés pedig 20 wattal működik. Üzemidő szempontjából pedig egy nap. Tehát nyilván, hogyha sokat nyitogatod, akkor kevesebb, ha kevesebbet nyitogatod, akkor több. Nem kell annyit nyitogatni talán, mint egy másik korábbi Foldot, hiszen jó széles a külső kijelző is, nagyon sok mindent meg lehet oldani, anélkül, hogy kinyitnád a telefont, de ha sokat videózol, de ha sokat játszol, de ha sokat böngészel, akkor szépen fog fogyni ebből az akkumulátorból, és ez azt jelenti, hogy az egy napra készülj fel, annál több nem lesz benne, ha pedig nagyon aktív napod van, akkor szükséged lesz mindenképpen egy külső aksira, mert különben idő előtt le fog merülni, úgyhogy ezzel még mindig szenvednek ezek a telefonok, de nem annyira vészes a helyzet, mint mondjuk egy Flip 6-nál, annál azért jóval decensebb az üzemidő, már csak azért is, mert ugye elvileg takarékosabb benne a chipset. Na, szerintem lassan összegzünk. Az van, és ezt ugye rólam így lehet tudni, hogy én Fold 7-et használok jelen pillanatban is, tehát hogy meg nagyon sok Foldot használtam eddig is, szóval van foldable tapasztalat bőven a hátam mögött, de amit mindenképpen látnotok kell, hogy ha az a kérdés, hogy akarom én ezt a telefont, vagy szeretném ezt saját telefonnak, vagy főtelefonnak használni, akkor a válaszom az, hogy nem. És nem azért, mert ez nem egy jó telefon, hanem azért, mert amit én csinálok, így munka címén, ahhoz ugye nagyon sok szempontból támaszkodom a kamerás képességekre, és ilyen szempontból azért még a Fold 7 is jobb, nem is beszélve a Fold 8 Ultráról. Másrészt pedig azért nem, mert üzemidőben is ugye a Fold 8 Ultra ennél többet tud kínálni, hiszen abban nagyobb akkumulátor van. Tehát nekem itt pont azokban a dolgokban van valamennyi kompromisszum, amiket fontosnak tartok. De ez az én saját példám. És bárki más, akinek nem ennyire nagyon fontos a kamerás képesség, meg nem bánja, hogy picivel kisebb az akkumulátorméret, annak azt mondom, hogy ez egy új típusú Fold élmény, ettől a vaskos külsőtől, vagy széles külsőtől, meg a tényleg nagyon kézenfekvően jó méretű belső, jó méretű és arányú belső kijelzőtől, és ez az a méret, amivel úgy kényelmes és komfortos együtt élni, jól megfogható, jól kezelhető, könnyen nyitható, csukható, sokoldalú üzleti partner, amin nagyon jól lehet szöveget szerkeszteni, nagyon jól lehet képeket, videókat editálni, nagyon jó rajta játszani, filmeket nézni és böngészni is. Szóval, hogy egy ilyen nagyon jó tartalomfogyasztási eszköz, de van egy nagyon erős produktivitási oldala, annak ellenére is, hogy ugye ebben már nincsen S Pen támogatás. Viszont azt gondolom, hogy
Túl sokba kerül ahhoz képest, hogy mennyibe kerül az Z Fold 8 Ultra, mert hogyha az Ultrának az árát nézem, és ahhoz képest ítélem meg a Fold 8-at, akkor azt mondom, hogy funkcionálisan jóval kevesebbet ad, mint amennyivel kevesebbe kerül. Ha viszont úgy nézem, hogy ilyen formavilágot nagyon más nem ad, akkor viszont azt mondom, hogy igazából odaárazzák, hova akarják, mert ha valakinek pont ez a forma kell, akkor azt fogja mondani, hogy hát csak ez van a piacon, úgyhogy meg fogom venni, de mindenképpen azon, hogy ez egy friss élmény, egy friss forma, egy másik fajta Fold. Majdnem, hogy azt mondanám, hogy egy másik irányba nyitható flip, hogyha nagyon szőrszálhasogató akarnék lenni, de szerintem azért annál több, mert tényleg mind a két kijelző kellemes méretű és arányú, és egy minőségi termék szuper szoftverrel, egy csomó Samsung ökoszisztémás okossággal, hosszú szoftveres támogatással, és bizonyos olyan pontokon fejlődött, amit már nagyon régóta kértek a felhasználók, bizonyos pontokon pedig nem, mint a 8 bites kijelző, meg a PWM, meg a töltési sebesség, meg az akkumulátorméret, szóval bőven bele tudok kötni, de azért összességében azt gondolom, hogy ez végre valami új a Samsungtól, végre valami, ami nem egy tavalyi valaminek a csúszolgatása, hanem egy kicsit van benne innováció, ötlet, gondolkodás, fejlesztés, és ilyen szempontból azt gondolom, hogy ideje is volt, hogy a Samsung mutasson valami más is, mint amit eddig csinált, és az Z Fold 8 az szerintem egy ilyen telefon. Úgyhogy most nem akarok ilyeneket mondani, hogy megéri, nem éri meg, mindenkinek a saját belátásáról van bízva. Azt gondolom, hogy aki pont ezt a méretet kedveli, pont ezt a méretet szereti, vagy aki eddig azért nem vett foldable-t, mert túl keskeny volt a külső kijelzője, annak érdemes megnézni egy ilyen Fold 8-at, a kezébe venni, nyitni, csukni, megnézni, hogy hogyan tud rajta dolgozni, alapfunkciókat elindítani, és akkor el tudja dönteni, hogy így a mindennapjaiba ez mennyire illeszhető bele. Szerintem sokakat meg fog győzni így az első nyomkodás után. Nem mondom, hogy mindenkinek ez a formavilág való, de alapvetően azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem sikerült rosszul, úgyhogy gyanítom, hogy sokat el fognak belőle adni, sőt, már nem is gyanítom, mert ugye kijöttek már így az előrendelési adatok Samsung fronton, és azt lehet látni, hogy 40-50%-kal nagyobbak az előrendelési számok, mint tavaly ilyenkor, amikor a Fold 7 jött piacra, úgyhogy szerintem ezt jól eltalálták, rezonál rá a piac, és ha ez így marad, akkor ennek a telefonnak ugyanúgy lesz tudja, mint a Z Fold 8 Ultrának is. Ennek a rapid tesztjével még adós vagyok, ezt viszont itt befejezem. Ha úgy érzed, hogy ez egy hasznos tartalom volt, és szívesen nézni még hasonlókat, akkor itt egy óriási lehetőség, hogy feliratkozz. Ha pedig már egyébként is fel voltál iratkozva, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!